Olyan határokat döntöget, amihez egyszerűen muszáj olyan 800-ast szerződtetni, aki azért tud 1.43-1.44 környékén. Az más kérdés, hogy már nem biztos, hogy tud Bramson ennyit, de neki nem is kell végigfutni a 800-at, neki 400-ig, 500-ig, esetenként 600-ig kell menni. Hát meglátjuk majd. Ugye itt azért nem érdemes arról beszélni, hogy mit terveznek, mert Bramson és David Rudisha a melegítés kezdetekor, ami olyan jó 1-1,5 óra, tehát akkor rakja össze azt, hogy milyen iramot fognak majd futni, és milyen iramot kell majd Bramsonnak diktálni. Úgyhogy meglátjuk, hogy ez a 800 méter, ez milyen lesz majd, ez a 400 méter milyen lesz majd, és onnantól kezdve lehet azt látni, jelenteni, hogy mit akar futni David Rudisha. Azért van egy olyan 15-20 méter most Bramson és Rudisha, illetve a mezőny között, 51 másodperces kör, 50,90 egészen pontosan, és hát erre azért lehet rá futni. Nem lett volna rossz, hogyha ez 50-en belül van, de Rudisha nagyon-nagyon gyors a végén, és ez egészen elképesztő 300-at tud ő futni. Szom szépen kiáll, és most már Rudisha az élen. Azért az nagy kérdés lesz majd, hogy mondjuk Kiplagat, Kipköcs, vagy éppen Itum milyen futásra lesz képes. 200-al a vége előtt nem nagyon csökken a különbség, 2-re szűkül szépen a verseny, és nagyon jó formában van ám David Rudisha, mert most már nekiindul, igaz, hogy nagyon gyötrik ám ott a végén, de szerintem őt nem lehet majd megölni. Jön Sobinski is ott mögötte, de David Rudisha meg fogja nyerni ezt a 800 métert, nem is akármilyen különbséggel, 1.42, 1.43.37. Nagyon jó eredmény. A világ idei legjobb eredményt szinte századra pontos.